Beltéri egységek és telepítésük. Mivel a Hybrox 11 és 16 beltéri egysége lehet hidraulikus torony, hidraulikus modul vagy fali kontroller is, ezért ebben a videóban az alapcsatlakozásokat mutatjuk be. A szükséges hidraulikus alkatrészek részleteit a hidraulikus rajzainkban találja, a csatlakozási részleteket pedig a beltéri egység használati útmutatója tartalmazza. Alapvető tudnivalók a fűtési rendszer csatlakozásáról. A hőszivattyú károsodásának elkerülése és megbízható működés érdekében a felhasznált fűtővíznek meg kell felelni bizonyos követelményeknek. A fűtővíz minőségét mind az üzembe helyezéskor, mind az üzemelés alatt rendszeres mintavételekkel kell ellenőrizni. Levegő és iszapleválasztó beépítése a fűtőtkörben kötelező. A hőszivattyú csatlakoztatása előtt alaposan mossa át a hidraulikus rendszert. A HSV 280 TP hidraulikus torony csatlakoztatása. A hidraulikus torony már szinte az összes szükséges elektromos és hidraulikus alkatrészt tartalmazza, amire a gyors és egyszerű telepítéshez szüksége lehet. A hőszivattyú előremenő és visszatérő ágai a torony alján találhatók, megfelelő csatlakozókhoz vannak kötve. A felső csatlakozó csonkokra egy kevert és egy nem kevert fűtőkör köthető. A használati melegvíz csatlakozása a készülék hátoldalán található. Az elektromos kábelek a torony hátoldalától a csatlakozó dobozba vezethetők. Itt található a hőszivattyú kábeleinek két csatlakozó ajzata is. A csatlakozó dobozban a rendszer tápellátásának csatlakozásai kerültek kialakítására. Itt találhatók a hőmérsékletérzékelők és a különböző hálózati érzékelők bemenetei, illetve a vezérelt kimenetek is, például a szivattyú vezérléséhez. A HV9H hidraulikus modul csatlakozása. A hidraulikus modulban a fűtési rendszer számos hidraulikus és elektromos alkatrésze már összeszerelve és csatlakoztatva érkezik. A hidraulikus modul a hőszivattyúból a fűtési rendszer előremenő ágába van integrálva. A fűtés szabályozáshoz szükséges hőmérséklet érzékelőt a visszatérő csőre fel kell szerelni. Az elektromos csatlakozások ugyanúgy vannak kialakítva, mint a hidraulikus toronynál. A fali vezérlő csatlakoztatása. A fali vezérlő csak hőszivattyús rendszer elektromos csatlakoztatására szolgál. A kerintető szivattyún és az áramlás érzéken kívül más hidraulikus alkatrész nem képezi a csomag részét, azokat igény szerint kell kiválasztani. A kerintető szivattyút és az áramlás érzékelőt a fűtési rendszer megfelelő helyére kell felszerelni. Az áramlás érzékelő csatlakozó kábelét nem szabad se lerövidíteni, se meghosszabbítani. A szivattyú és az érzékelő telepítésekor a megfelelő beépítési távolságokat figyelembe kell venni. Ezen kívül a mellékelt hőmérséklet érzékelőket a hőszivattyú előremenő és visszatérő vezetékeihez, valamint az épületen kívülre kell szerelni és csatlakoztatni. Ennyit a beltéri egységek alapbekötéséről. Reméljük, hogy a videóban található információk hasznosak voltak, és sok sikert kívánunk az Alpha Inatek Hybrox 11 és 16 telepítéséhez. Köszönöm, hogy meghallgattak. Remélem, a Hybrox 11 és 16-os készüléket hosszú-hosszú évekig megelégedéssel fogják használni.